ez a fajta kriptós megközelítés, ez tulajdonképpen a részvénytársaságnak egyfajta továbbfejlesztése. Tehát értem, amit mondasz, de azért nagyon érdekes az analógia, mert amikor ezek a gyarmatosítással kapcsolatos részvénytársaságok először létrejöttek, azok az idők, azok óriási lufik kialakulását is eredményezték. Olyan neves történelmi személyiségek, mint Sir Isaac Newton is megégette magát egyébként a részvénykereskedéssel, és bár egy bizonyos árfolyamemelkedésig rengeteget nyert, és még tett is egy ilyen mondatot, hogy ő a bolygók mozgását is be tudja modernizni, az emberi hülyeséget azt nem tudja. Majd a mondatát követően ő maga is jó nagyot bukott egyébként az árfolyamokon, tehát hogy ez a fajta történelmi idő az elképesztő lukban létrejöttél. És ezek azóta is rendre megtörténnek. Piacon is szerintetek? Igen, tehát hogy az emberi hülyeség az nem változik. Ha valami. Ha valami, akkor ez nem változik. Annak állandó. Az állandó. Sziasztok! Sok szeretettel köszöntök mindenkit céges podcastunk legújabb adásával, ez a Doxo Coffee Break, és én Oszkó Péter vagyok. Mai témánk a kriptó lesz, mert nagyon aktuális, sok helyről hallottam már, hogy történelmi időket élünk át a kriptopiacon. Meghívott vendégeim a Decent Investments-től az alapító vezetők, de nem csak kriptomúltjuk van, ugye Szabó Dávid egyéb befektetésekkel is foglalkozik a oldal együttműködésben. Szatmári Viktornak meg egyébként még technológiai startup múltja is van, nem tudom, hogy erről mondtok-e néhány szót, és aztán vágjunk bele a kriptózásba. Hát köszönjük a meghívást, szerintem mondok egy-két szót, tehát valóban én a Hold alapkezelőnél van egy olyan befektetési alap, ami alapvetően egy tradicionális, abszolút hozamú befektetési alap, de most nem ezért vagyok itt, hanem azért, mert csináltunk egy olyan alapkezelő céget, ami kriptoeszközökre specializálódik. És egyébként csak egy kiegészítés, hogy ezeket a történelmi időket szerintem 15 éve éljük a kriptóba folyamatosan. Igen, csak most kezdtek el egyre többen arról beszélni, hogy ezek most már történelmi idők. Picit olyan, mint egy évvel korábban, vagy kicsit több, mint egy évvel korábban az AI-jal kapcsolatban, amikor már nem most kezdődtek az AI fejlesztések, de így, hogy ez ilyen tömegesen nyilvánosság előtt elérhetővé és érthetővé vált, hirtelen mindenki úgy érezte, hogy most történik valami. Mondjuk úgy, hogy én így érzem, hogy 15 éve történelmi időket élünk, és most egyre többen kezdik így érezni. Viktor? Hát a rövid bemutatkozásként, hogy én 16 éves korom óta a szoftverfejlesztésből és körüli üzletek építéséből keresem a kenyerem. A legutóbbi, még a Decent Investments előtti vállalkozásom az egy mesterséges intelligenciával, elektronikus kereskedelem területén ezzel foglalkoztunk. És a kriptó iránti érdeklődésem az több mint 10 éve kezdődött, ugye a Bitcoin White Paper elolvasása az nagyon érdekes volt, az elején ezt nyilván nem tudtam nagyon hova tenni, de elkezdtem ezzel foglalkozni, és ugye a korábbi vállalkozásom exitje után tudtam ezzel a kriptós témával érdemben foglalkozni. Hát most már lassan 7 éve, 6. Ilyesmi. Mert ezt akartam először kérdezni, mi volt az első kaland a kriptóval, és mi volt a motiváció? Mert az, hogy a bitcoin megteremtése, az lényegében még a 2008-2009-es globális pénzügyi válságból nőtt ki, egy ilyen óriási bizalomvesztés és lázadás, és egy alternatív kvázi pénzügyi rendszer alapjának a megteremtése. Ezt már sokan elfelejtik, tehát már sokan egész más motivációval beszélnek a kriptóról. De kíváncsi vagyok, hogy ti hogy ismerkedtetek meg vele, tehát hogy kapcsolódhatok bele ebbe a világba. Tehát én már jócskán a gazdasági világban voltam, 2011-ben és befektetésekkel foglalkoztam, és láttam azt, hogy egyébként hogyan szépen, ilyen fokozatosan hogyan történnek egyre furcsább dolgok a pénzügyi rendszerrel, pénzügyi rendszerben. Ahogy a pénzügyi... Milyen évben 2011-ben. Tehát ahogyan ilyen nullák a kamatok, már belekóstolunk néha negatív kamatokba, tehát Svájcban akkoriban talán ez már így történtgetett, aztán ugye később ennek évekig negatív kamatok voltak, ahogy a pénznyomtatás, vagy ez a money printing történt, és én 2011-ben értesültem először a Bitcoinról, ami nagyon megfogott, nagyon érdekes. De hozam potenciálja miatt? Vagy magában a technológia? Mind a kettő, tehát a hozampotenciál is, és a mögötte levő technológia is teljesen lenyűgöző volt, érdekes volt, és egyébként azért beletelt, tehát 2013-ban vettem talán az első bitcoinomat, de hát egy
És akkoriban beszéltünk először egyébként, ha jól emlékszem, erről a igen, lehetséges. Tehát akkor valamikor találkoztunk, és akkor még én úgy emlékszem, hogy picit ilyen félve a reakcióktól mondtad, hogy te egyébként már fektetsz kriptóba és bitcoinba, és próbálod mutatni a világnak, hogy ezzel érdemes foglalkozni. Igen, tehát hogy nyilván a világ az nagyon sokáig nagyon-nagyon elutasító volt ezzel kapcsolatban, és szépen lassan értődik az meg, hogy valójában ez az egész ez miről szól. Sok tévedés van az egész körül, sok... Ráadásul nem is feltétlenül arról szól, amivel kapcsolatban az alapítója, megteremtője még az első jelszavakat kialakította, tehát formálódik is a bitcoin. Formálódik is, én azért azt gondolom, hogy sok szempontból arról szól, amiről az alapító ezt kitalált, hogy miről szól. Lehet, hogy nem egy fizetési rendszer. Igen. Viktor is mondja. Még a Viktor is hagyd mondja el, hogy neki mi volt az első kalandja, mi az első motiváció. Tulajdonképpen hasonló, tehát hogy 2011 körül hallottam, ugye, hát akkor is, azt hiszem akkor is jött ki kb. A white paper, és akkor hát tehát akkoriban csak egy ilyen általános érdeklődéssel figyeltem, hogy ez nagyon érdekes, hogy lehet kriptográfia alapon ilyesfajta pénzügyi rendszereket építeni, ami egy megbízható vagy felkent központi szereplő nélkül decentralizáltan tud működni. Ez önmagában egy érdekes, hogy lehet. Tehát ugye én a korai, vagy hát az internetnek a 90-es évek vége idejében kezdtem el ugye ezzel foglalkozni, és az egy nagyon érdekes volt ennek a hálózatnak a felépülése, és hogy ott az információ áramlás hogyan transformál különböző dolgokat. Szerintem ez véletlen, hogy az én early adopter, lázadó gondolkodású embereket találta meg először a bitcoin, és hát nyilván. Meg nyilván technológiai iránt érdeklődés az is elég fontos ebben. Tehát nekem elsőre ez inkább egy ilyen technológiai érdeklődés volt, és amikor elkezdtem ezzel mélyebben foglalkozni, és ugye a bitcoin esetében el lehet olvasni ugye a white papert, meg lehet nézni a kódot, hogy működik ez valójában, tehát egy technológus ezt meg tudja érteni, de ugye amikor elhangzik az a szó, hogy itt pénzről van szó, egy cryptocurrency, akkor fölmerül bennem, ugye én nem közgazdasági háttérrel jövök ebbe a világba, hanem ugye technológusként, tehát hogy azt a részét már értettem, hogy mi a cryptocurrency, de az igazi currency-ről igazából elég ködös elképzeléseim voltak, és ugye ugyanígy, amikor arról van szó, hogy currency, vagy smart contract, vagy ilyesmi, akkor ugye azt szerintem elég fontos, hogy ennek érdemes megérteni akár ugye a pénzügyek, vagy a jog, vagy tehát a pénz eredetét, a jelenlegi működését, ugyanígy a kontrakt esetén ugye az idevágó több ezer éves emberi struktúrákat. Tehát, hogy engem vicces módon a kriptó, vagy hát a bitcoin maga vezetett erre az útra, hogy ezek iránt mélyebben kezdtem érdeklődni. A kriptok miatt a pénzügyekkel is foglalkozni. Igen, mert hogy az érdekes, és hogy az ugye sokkal kevésbé transzparens világ, tehát a bitcoin esetében ugye pont ez a transzparencia és a teljes mértékű megérthetősége és gyakorlatilag, hogy is mondjam, matematikai bizonyossága az egy érdekes tulajdonsága. Ez ugye a hagyományos pénzügyi világra hát nyomokban igaz. Egymásra mutogat a két világ, mert a bitcoinban nyilván a technológia, a tranzakciók azonnali nyomókövethetőség, és a több mindig az, de ha most megnézzük az SEC-nek, az amerikai tőzsdefelügyeletnek az ETF-eket végül jóváhagyó határozatát és az utána lévő kommunikációt, azért mindenhol elmondják, hogy a pénzmosás veszélye, az a körülmény, hogy a szürke és fekete gazdaság milyen mértékben használja a bitcoint, amit pedig egyébként a hagyományos devizákkal, most ez nem igaz az állítás, hogy nem tudna megtenni, de mondjuk nehezebben tud megtenni. Tehát mind a két világ úgy mutathat egymásra, hogy nálunk van transzparencia és a másikban nincs. Ez egyszerűen nem igaz. Tehát, hogy amikor ezek az érvek elhangzanak, akkor eléggé biztos lehetsz abban, hogy ez nem arról szól, amiről valójában szól. Tehát a bitcoint az alig használják a bűnözők. Ez régen talán kevésbé volt így. Ma már pontosan tudják a bűnözők, hogy asszus, hát itt minden tranzakció örökre bevésődik a blokkláncba, és nagyon kellemetlen, hogyha utólag kiderül, hogy itt, hát ez a számla az enyém volt, és én mit csináltam belőle, hát valami csúnya dolgot, és ezt így utólag lehet nézegetni. Tehát, hogy például, amikor most volt ez a gázai konfliktus kitört, akkor is elhangzottak ilyen állítások, hogy hát a terroristák azok bitcoinba kapták a finanszírozást, ez
egyszerűen téved, tehát ez nincs így tényszerűen. Jól kaphatják a finanszírozást, de nem is csak bitcoin. Bocs, csak hogy mondom, hogy ez valóban volt, tehát hogy jó pár évvel ezelőtt kiírta a terrorszervezet azt, hogy erre a bitcoin címre fogad támogatásokat, és akkor nem tudom, a szerencsétlen szegény bevándorló, aki Nyugat-Európában él, de keletről jött, az a kriptotőzsdén megvette egy kis bitcoin, kiutalta magának, és utána átutalta a terrorszervezetnek. De hát azt a hatóságok is látják, hogy oda utalt ez az ember, és visszakövethető. Ezzel nem vitatom, de az is tény, hogy ezek mégis benne vannak még a mostani SEC kommunikációban is. Ezek benne vannak, csak hogy az SEC azt nem azért mondja, mert ez így van. Azért mondja, mert van valamifajta más szándék azzal kapcsolatban, hogy szerinte hogyan kéne a világot csinálni. Tehát, hogy ez egy politikailag motivált érv, ez nem a valóság. Az SEC 10 éve nem fogadta el ezt a Bitcoin Spot ETF-et, azért fogadta el, mert teljesen... elvesztett egy pert, így van, de hogy az SEC a perben oda van írva, hogy eddig is önkényesen utasította ezt el, minden törvény alapot nélkülözve, tehát nem volt más választása. Nagyon-nagyon nem akarta, végül kénytelen volt ezt az egészet elfogadni. Ha már ebbe belementünk, ugye a másik hagyományos pénzügyi világ által megfogalmazott kritika, hogy a szabályozatlanság vezet olyan típusú összeomlásokhoz, mint az FTX, meg a egyéb kriptotőzsdék. A kriptotőzsdék működése az ugye nagyon sok kockázatot hordoz magában, tehát valójában kérdés, hogy mennyire van a biztonságban hát az ügyfelek pénze. Akkor talán szabályozni kéne, nem? Tehát, hogy ez az üzenet a szabályozók felé. Tehát, hogyha a szabályozóknak az a kritikája, hogy jó, hát ez nincs szabályozva, hát akkor tessék szabályozni. Igen, de akkor itt fogunk visszakanyarodni arra a kérdésre, amit egy picit átugrottunk, hogy ez a bitcoin ez azzá válik-e, ami ellen lázadt eredetileg a megalkotója. Tehát nem arról volt ez szó, hogy teremtsünk egy teljesen decentralizált, felügyelet nélküli, teljesen demokratikus, önjáró pénzügyi közvetítő rendszert, ilyen kripto devizák vagy valuták formájában, amiről aztán kiderült egy csomó más kockázat, és a végén a forradalom végül is betabozódik a hagyományos világba, és szabályozották el, hogy váljon ahhoz, hogy működjön. Tehát a spot ETF-ek megjelenése az nem pont az ellenbizonyítása a bitcoin eredeti küldetésével. Tehát ugye részben igazad van, részben viszont nincs. Tehát hogy egy nagyon-nagyon fontos dolog, hogy a régi világban nekem muszáj a pénzemet a bankba tartani. Hogyha én részt akarok venni a 21. századba, tehát hogy nem készpénzbe akarom adogatni neked a pénzt, nekem muszáj bankba tenni a pénzemet. És ez számomra nagyon kellemetlen. Tehát, hogy én nem szeretem bankba tartani a pénzemet, van ennek előnye is, de hogy én jobban szeretem azt, hogy képes legyek arra, hogy utalgassak egyik helyről a másikra, én nem bűnöző vagyok, én nem terrorizmus szeretnék finanszírozni, hanem egyszerűen csak van egy nagyon mély ellenérzésem azzal kapcsolatban, hogy bankba tartsam a pénzemet. De bitcoin tőzsdéken hajlandó vagy tartani? Nem, a saját zsebembe szeretném tartani. Jó, mert nagyon sokan ott tartják, és azért az sem baj, ha tudják, hogy mekkora kockázatokat futnak. Így van, és hogy ez a választási lehetőség megvan. Tehát, hogy nincs ok arra, hogy ez ne legyen meg. A régi rendszer az engem arra kényszerít, hogy valami olyan intézménybe tartsam, ami mondjuk 2008-ban nem lehetett azt tudni, hogy holnap melyik bank megy csődbe. És ezt senki se tudta. Tehát, hogy ott nagy baj volt. Hát igen, de ez azóta bitcoin tőzsdékkel is előfordul, de én csak azért nem a bitcoin tőzsdén tartanám a pénzügyvédjét, hogy minden kérdést megválaszoljunk. Ez azt jelenti, hogy egyébként végül nagyon sok mindenben ne értenék veletek egyet. Még arra a felvetés, vagy szóval, hogy itt azért nem mossuk szerintem össze azt, hogy egy kriptotőzsde, ami egy centralizált intézmény, ami ugyanúgy működik, mint bármilyen hagyományos szereplő abban az értelemben, hogy oda kellene kiadni az értékeimet, azt ne mossuk össze szerintem azzal, hogy a kriptó maga az micsoda. Én szerintem... És ugyanígy az ETF, tehát hogy az olyan értelemben nem korrumpálja az ETF létezése, hogy további piacok, mondjuk egy másodpiaca van valaminek, az nem kérdőjelezi meg az eredeti terméknek a létjogosultságát, vagy tehát ez nem arról szól, hogy most már nem tudom, valamilyen tőzsdén még lehet, nem tudom, derivatívákat egy adott cégnek a részvényeire kereskedni, annak nincs sok köze ahhoz, hogy ez a cég az egy értékes vagy értelmes dolog-e, vagy sem. Tehát, ez így van, csak ugye a potenciál miatt egy csomó olyan szereplőt beszippantott a kriptopiac, amik szerintem egyáltalán nem értik a részleteit, és egyáltalán nem értik a kockázatot. Ez szerintem minden fejlődő... Igen, hogy a 23 elején beraktam a pénzemet, akkor a 23 végén 2-ször annyit ért szépen. Így van. És az, hogyha ezt egyébként egy adott kriptotőzsdén tartom, aminek most már mindenféle veszélyes
hírei jönnek ki, az milyen kockázatokat visel, azt még mindig nem mindenki veszi komolyan, de abban teljesen igazad van, hogy nem muszáj ott tartani, tehát ez a kriptó, ez szinte az alternatívája annak, hogy én otthon tartom a pénzem, és senkinek semmi köze hozzá. Ugye azzal a különbséggel, hogyha otthon a párnál alatt tartom a pénzemet, akkor az inflálódik folyamatosan, tehát nincs rajta hozzám, és gyakorlatilag értékelődik el, miközben a kriptó hosszú trendvonalak szerint azért folyamatosan felértékelődik, tehát magában nem tudja az ember azt a kockázatot, hogy egyébként ha ott tartja a pénzét, akkor egyre kevesebbet ér. De pont ezért kérdezem, hogy mennyire egy sima befektetési eszközé vált a kriptó, tehát nem arról van szó, hogy azok, akik kriptóznak, azoknak a döntő többsége lényegében a hozam potenciál miatt és a kereskedési lehetőségek miatt fordul a kriptóhoz, és mennyire ez még egy eredeti forradalom, ami egy ilyen technológiai közösséget képes volt maga köré szervezni. Szóval ez a két kategória szerintem nem feltétlenül olyan nagyon szétválasztható. Tehát, hogy sokan ebbe a kriptovilágba a hozam potenciál miatt jönnek, és aztán amikor megértik, hogy ez miről szól, akkor kicsit ideológiailag is befolyásoltak lesznek. Ja, hogy valamivel megszólít a kriptó, de utána be is szippant és megérti azt a világot, és lényegében ahogy te kiképzed magad pénzügyekből, pedig a technológiai oldalról jöttél, aki pénzügyi oldalról jön, az meg kiképzi magát a technológiából, meg a blokklánc logikájából, meg ennek az egész rendszernek a demokratikus működéséből. Igen, én ezt láttam. Vagy szóval ez gyakran történik, hogyha valakinek van egy erős motivációja valamit megérteni, és megérti, és akkor így a homlokára csap, hogy azért ez nagyon... Illetve nem tudom, próbálnék egy másik perspektívát, vagy szemüveget ehhez a dologhoz, hogy ha úgy vesszük, szerintem a kriptó, mint innováció, vagy ez a fajta blokklánc és egyéb hasonló struktúráknak körülbelül a jelentősége és nem tudom, a szerepe az olyasmi, mint mondjuk a részvénytársaságnak a nem tudom, kifejlesztése vagy felfedezése. Tehát mondjuk ebből ugye anno a Kelet-India Társaság volt az első ilyen nagyobb példa, nyilván előtte is számtalan hasonló, tehát ez egy iteratív folyamat volt, hogy ide jutottunk, de ugye azóta látszik, hogy az emberi munkának az ilyesfajta szervezése, tehát az, hogy lehet sok embert kooperatív struktúrákba szervezni, annak a részvénytársaság egy viszonylag jó formája. Nyilván abból is van a teljes kóklerségtől a szuper jó és szabályozott cégekig mindenféle, de hogy ezt a működési modellt, ezt elég nagy haszonnal forgatja az emberiség, úgy mondanám. És ez a fajta kriptós megközelítés, ez tulajdonképpen a részvénytársaságnak egyfajta továbbfejlesztése. Tehát, értem, amit mondasz, de az nagyon érdekes az analógia, mert amikor ezek a gyarmatosítással kapcsolatos részvénytársaságok először létrejöttek, azok az idők, azok óriási lufik kialakulását is eredményezték. Olyan neves történelmi személyiségek, mint Sir Isaac Newton is megégette magát egyébként a részvénykereskedéssel, és bár egy bizonyos árfolyamemelkedésig rengeteget nyert, és még tett is egy ilyen mondatot, hogy ő a bolygók mozgását is be tudja modernizni, az emberi hülyeséget azt nem tudja. Majd a mondatát követően ő maga is jó nagyot bukott egyébként az árfolyamokon, tehát hogy ez a fajta történelmi idő az elképesztő lukban létrejöttél. És ezek azóta is rendre megtörténnek. Szerintetek? Igen, tehát hogy az emberi hülyeség az nem változik. Ha valami, akkor ez nem változik. Annak állandó. Az állandó, tehát hogy ebből a szempontból azóta se változott semmi, és hogy ezek a dolgok, ahogy a Viktor is mondja, ezek rendre megtörténnek, tehát hogy ez nem kriptospecifikus valami, ez emberspecifikus valami. És most hol tartunk ebbe a sztoriba? Ezzel a spot ETF-ek megjelenésével lenyugszik a piac, vagy robbanás előtt áll a piac? Éppen szerintetek mi ez a történelmi pillanat? Tudom, hogy szerintetek 15 éve történelmi időszakot élünk, de most a közáltal a történelmi pillanatnak értelmezett pillanatban éppen hol tartunk? Hát rövid távon most kivételesen az történik, amit gondoltunk, tehát hogy az elmúlt hetek, hónapok spekulációja inkább leeresz, tehát hogy ez inkább ilyen... Tehát arra számítottatok, hogyha jóvá lesz hagyva az ETF, akkor az nem egy árfolyam kilövéshez vezet, hanem erre számítottunk. Rövid távon. Mindenki realizálni akarja. Inkább, tehát hogy az elmúlt hetekben, hónapokban azért nagyon megugrott az árfolyam, tehát sokan ráspekiztek erre, hogy na majd jön az ETF, és ez milyen jó lesz, és ilyenkor gyakran ugyan ellentétesen történnek a dolgok, tehát ez a tipikus ilyen binary word sell the news esemény. Most egyelőre, hát most az elmúlt egy hét áralakulása alapján úgy látjuk, hogy valóban ez történik.
Szerintem közép vagy akár hosszabb távon én inkább pozitív vagyok. Itt lesznek más sztorik, tehát egyrészt közeledik a bitcoinnak ez a feleződése, áprilisban fog megtörténni, hogy a új bitcoinnak keletkezés. Bocsánat, ezt egy picit elmagyarázatok, mert nem csak kriptós közelségünk van. Majd akkor visszafelállodunk az időben az ETF-ről akarok még beszélni, de ez a feleződés az akkor pontosan mit jelent, és ez miért van ennek árfolyam felhajtó hatása? Tehát az, hogy a bitcoin milyen ütemben keletkezik, az egy előre rögzített függvény szerint keletkezik. Minden egyes kibányászott blokkban keletkezik valahány új bitcoin. És 10 percenként bányászunk ki egy blokkot. Tehát ennek az üteme, ez fix. És ez határozza meg, hogy mennyi bitcoin van összesen. Ez határozza meg, hogy... Akkor a teljesen érhető volumen. A kínálatot, igen. A kínálatot így van, aminek nyilván árbefolyásoló hatás. Így van. Tehát hány új bitcoin keletkezik, ez határozza meg, és hogy hosszú távon ezekből összesen mennyi keletkezik, ebből lesz az összkínálat. És ennek a keletkezési ütemnek 4 évente ez feleződik. És ez most fog áprilisban megtörténni, ezt általában a bitcoinosok nagyon szokták várni, és a múlt tapasztalata legalábbis az, hogy miután ez a feleződés megtörtént, azután szokott elindulni egy ilyen mániás ciklus. Az, hogy ez így lesz, vagy történni, mint az ETF-eknél, hogy annyira azt várja mindenki, hogy árfolyam emelkedés következik be, hogy már tömegek állnak ott a pénztárnál, hogy ők ezt szeretnék beváltani és konkrét hozamot realizálni. Ráadásul az ETF-ek egy csomó olyan befektetőt hoztak a piacra, akik nem feltétlenül úgy gondolkoznak, mint te, hogy majd ők mindig is bitcoinba tartják a pénzüket, hanem a bitcoint azt egy olyan eszköznek tekintik, ahonnan majd át akarják tenni a hagyományos devizából már nyerességgel a pénzüket. Tehát a feleződés nem hozhat el egy ugyanolyan pillanatot, mint az ETF-ek hoztak végül is, hogy egy csomó eladni akarna. De hozhat. És a korábbiak is ugye hoztak olyan értelemben, hogy ugye beindul egy mániás fázis a piacnak, ami nyilván túlkapások, akkor ennek jön egy korrekciója, és ez mindenféle eszközosztályban előfordul, ugye van olyan, amiben ritkábban, de mondjuk a kripto esetében ez viszonylag gyors ciklusokban jelenleg. Tehát ilyen szempontból nem gondolom ezt egyedinek, csak talán ennek az üteme és a mértéke az, ami többeletes a hagyományos jóslásokba bocsátkozni, amit itt sokan megtesznek, hogy most 100 000, 120 000, egészen 100, azt hiszem a Bloomberg ment 500 000 dolláros bitcoin értéke. Itt az is egy jó kérdés, hogy mit feltételezünk például a dollár inflációjáról, mert ha a bitcoin értéke változatlan, akkor is hozzákerülhet simán egy nulla még a következő 10 évben. Akkor ne kérdezek ilyet, de nem csaptatok le erre a kérdésre. Hát igen. A jövőt nehéz megjósolni. Teljesen felesleges. Tehát, hogy amit itt a bitcoin vagy a kripto egyik előnyét elmondtam, vagy amit én nagyon erős előnyének érzek, hogy nem vagyok arra kötelezve, hogy valamifajta centralizált szereplőnél tartsam az én vagyonomat, hanem én tudom a saját zsebembe tartani. Amellett ugye a másik ilyen előnye, és az szerintem most aktuális, amint nem úgy, hogy így január nem tudom hanyadikán, hanem ezekben az időkben, ebben az évtizedben inkább úgy mondom, amiben élünk. Tehát, hogy nekem az erős meggyőződésem, hogy az a pénzrendszer, tehát a hitelpénzrendszer, azok fenntarthatatlan alapokra van építve. Ha megnézzük, hogy mi történt az elmúlt évtizedekben, az történt, hogy az adósságok egyre nagyobbakká váltak, és a rendszer attól maradt fenntartható, hogy közben a kamatok, a hozamok azok folyamatosan jöttek lefele. És most marha nagyok az adósságok, és egyébként emellett egyszer csak lett infláció, egyszer csak jól meg kellett emelni a kamatokat, és ez a rendszer szép lassan fenntarthatatlanná válik. Vagy nem jön le az infláció, vagy túl nagy reálhozamot kell tartani, és akkor az gazdaságilag okoz nagyon nagy problémákat. És egy ilyen világban, ahol egyébként lényegében néhány ember dönthet a monetáris politika alakításáról, és nagyon laza szabályok szerint alakíthatja a monetáris politikát, határozhat meg kamatokat, határozhat ilyen pénznyomtatási paraméterekről. Itt könnyű beleesni abba a hibába, hogy túl sok pénzt nyomtatunk. És ha túl sok pénzt nyomtatunk... Ezzel egyetértek, és egyébként túl sok pénzt is nyomtattunk, és szerintem nem is feltétlenül baj, hogy korrigálódik ez a pálya, és egy olyan világ jön, ahol azért bizonyos kamatszint tartósan fennmarad, nem a mostani kamatszintet, mert abba belerakon a világ, tehát egyetértek, ez nem fenntartható, de mondjuk úgy, hogy az optimista világkép az mégis csak az, hogy ezek nem nullára, hanem egy értelmezhető kamatszintre konvergálnak egy idő után, és kialakul egy felelősebb pénzgazdálkodás. De ha neked van igazad,
De mindig ezt gondoljuk, hogy mindig most gondoljuk, hogy majd kialakul egy jön felelősebb, aztán sem nem nem, az ember igazán mindig korrigált, tehát hogy alapvetően valahogy mindig igen, de ez például lehet a korrekciónak egy módja. Igen. Hogy olyan eszközöket... Te mondasz, hogy a hagyományos pénzügyi világban egyszerűen képtelen lesz rövid távon korrigálni, túl gyorsan mennek majd le a kamatok, visszaugrik az infláció, megint visszaugrik a kamatok, tehát egy óriási felhalmozott adósságállomány fenntarthatatlan költségekkel ránk fog szakadni, de aki kriptóban van, az majd megmenekül, ha jól értem ez a konklúzió, bár bocsánat, hogyha túl egyszerűsítettem a dolgot. Én azt mondom, hogy érdemes diversifikálni. Igen, jó, ez egy ügyes, mondjuk, hogy szofisztikáltabb megközelítés, de hogy a kriptónak mégiscsak az a korlátja, hogy az továbbra is egy befektetés eszköz, tehát fizetőeszközként még nem tudom használni. Ti hisztek abban, hogy ez egyébként pont azért, mert recsegropol a hagyományos pénzügyi rendszer, ez át fog konvergálni egy fizetőeszközzé, tehát én, hogyha kriptóba tartom a pénzemet, akkor nem csak biztonságos helyen tartom a pénzem, hanem egy idő után már arról se kell aggódnom, hogy váltom vissza, hanem abba fogom tudni a napi költéseimet majd intézni. Itt szerintem, Magyar. Tehát, hogy amikor arról beszélünk, hogy kriptó vagy bitcoin, azért itt vannak részletek. Tehát, hogy, ahogy mondtam, hogy mondjuk ez olyan, mint egy részvénytársaság, de hogy ilyen részvénytársaságból is már több létezik, és mindegyik mást próbál megvalósítani egy kicsit. Tehát ugye az eredeti bitcoin az egy elég konzervatív megközelítés, de már az is egy programozható pénz, vagy hát nem biztos, hogy azt nem nevezném pénznek. Tehát olyan értelemben nem pénz, mint ahogy a modern pénz, aminek pont az a feature, tehát az nem egy bug, hogy a kínálata tud változni dinamikusan, hanem ugye pont ez a feature maga, ez az innováció, hogy mondjuk ellentétben az aranyhoz képest, ami ugye egy fix, a bitcoinhoz hasonló kitermelésen múló véges kínálatú valami. Ugye a modern pénznek ez volt az innovációja, hogy ez képes a mennyiségét változtatva valamilyen értelemben árfolyam stabilitást teremteni, és ezt szeretik az emberek, mert így kiszámíthatóan lehet üzleti működést, kooperációkat ugye köré szervezni. És tanultál a pénzügyi világban. Hát próbálom megérteni, igen. És hogy ezt a képességet, mivel ez egy programozható digitális eszközökről beszélünk, ezeket a viselkedéseket meg lehet valósítani. Tehát, hogyha úgy vesszük, ahogy mondtam, hogy ez a fajta kriptoalapú struktúra, ez le fogja idővel cserélni a pénzügyi rendszerek működését. Akkor is, hogyha úgymond hagyományos csomagolásban látjuk ezeket, tehát hogy a Revolut appon nem kell semmit módosítani ahhoz, hogy a backenden kriptoeszközök. Igen, csak hogy ha így vesszük, akkor a pénz kibocsátását, ez a legnagyobb backend szolgáltatás jelenleg, és ezt jelenleg csak néhány állam nyújtja a világnak ezt a szolgáltatást, hogy valamiféle érték közvetítő és megőrző eszközöket létrehoz, és ezt szolgáltatja az egész világnak. És szerintem az óriási vívmány, hogy ezt államoktól független, decentralizált alapokra lehet helyezni, és a bitcoin az nem alkalmas erre, pont ennek a rugalmatlanságnak köszönhető, tehát az max inkább egy ilyen reserve jellegű, mint mondjuk az arany, ilyen szerepben tud funkcionálni, de erre építve, mint ahogy ilyen letéti, tehát különböző eszközökre, sőt eszközök sokaságára lehet építeni olyan eszközöket, amik árfolyam stabilitást céloznak valamilyen értelemben. Tehát mondjuk köthetjük egy kosárhoz, köthetjük az USA dollárhoz, és ugye léteznek ilyenfajta kriptoprojektek is, amik pontosan ezt célozzák. Nyilván ezek gyerekcipőben járnak, tehát ahhoz képest mondjuk a központi bankoknak ebben a nem tudom, műfajban van mondjuk 100 év tapasztalata, vagy nem tudom, ezt a modern pénzt, ezt mióta próbáljuk működtetni, és valamelyest irányban tartani. A kriptó világnak meg ebben elég kevés tapasztalata van még, de szerintem ez egy replikálható szolgáltatás. Igen, csak ez szerintem nem technológiai kérdés, nagyon sok minden technológiailag igen végrehajtható, de miután nincs tömeges ismertsége, elfogadottsága, nincs gyakorlat arra, hogy ezt tömegek napi szinten használják, és az átlagembernek az innovációt befogadni képes attitűde azért sokkal korlátozottabb. Én szerintem ez inkább társadalmi kérdés, hogy a kriptó alkalmas lesz, és én érteni vélem a válaszatokat, hogy ez önmagában a hétköznapi életben vonzó jellegzetességei miatt hozampotenciál befektetési eszköz megismerteti magát annyi emberrel, hogy idő után már készségszinten fogják tudni használni a kriptót, de azért még nem vagyunk itt szerintem. Tehát ez még legalább egy nyitott kérdés. Szerintem előrébb vagyunk, mint ahogy te ezt így gondolod vagy érzed. Tehát az egyik,
kérdésre az a válasz, hogy kriptóval lehet fizetni. Tehát mindenhol, ahol látod a Visa feliratot, ott lehet kriptóval fizetni, mert vannak olyan hitelek, vagy nem hitel, olyan debitkártyák, amik mondjuk Visa vagy Mastercard kibocsátásúak, és ami mögött igazából kriptó van. És akkor persze nem az történik, hogy a valakinek ilyenje van, akkor a kereskedő majd ezt a kriptót kapja meg, hanem ott a háttérben ez a kriptó átváltódik hagyományos pénzre, és azt kapja meg a kereskedő. De még a kriptó és fiat árfolyam kockázatát, tehát olyan még nincsen, hogy a kereskedő azt mondja, hogy az egyik kriptóba kerül, és nekem ennyi kriptó van, és mindig ugyanannyi kriptó. Igen, de mondjuk, bocsánat, hogy analógiaként mondhatnám azt is, hogy mondjuk a Revoluton, ahol tárolhatok sokféle fiat pénzben, sőt, akár ugye más részvényekben, stb. Tehát a lényeg az, hogy ott is persze futom annak a kockázatát, hogyha mondjuk euróban tárolom a pénzem és forintban kell fizetni, akkor ki vagyok téve ennek a két eszköznek az egymáshoz képest való. Nincsenek 70%-os kilengések. Hát azért adódnak, tehát mondjuk a forint maga is elég komoly kilengéseknek volt kitéve ugye az elmúlt években. Mondjuk a török líránál ez jobban látszik, hogy hát voltak erre azért, de igen, persze, tehát hogy nyilván két olyan eszköz, ami maga is ugyanazt a kosárhoz képest próbál stabil maradni, és ez a terméknek, mint a forintnak, vagy a dollárnak, vagy az eurónak a célja. Nyilvánvaló, hogy azok egymáshoz képest kevésbé labilisak, de hogyha valakinek az a happy-je, mondjuk, hogyha arra gondolsz, hogy neked van egy tetszeges portfóliód jelenleg is, amit hogyha mondjuk a boltban, tehát tulajdonképpen Apple részvénnyel is fizethetsz olyan értelemben, hogy ha ott van a számládon és azonnal a backenden konvertálódik, akkor persze ki vagy téve az Apple árfolyam kockázatának, de ez nem biztos, hogy téged zavar, hogyha amúgy ilyen részvényt szeretnél. Igen, szerintem értjük egymást. Tehát, és bocsánat, csak hogy szerintem ez a lényeg, hogy azt látni kell, hogy a Visa sem pénz, tehát az egy fizetési hálózat, persze. Nem ők készítik a terméket. És az, hogy mi a mögöttes termék, vagy hányféle ilyen termékre van szükség, az egy hogy is mondjam, tehát a bolti fizetésre kiváló megoldás. A Apple Pay, a Visa, a Mastercard, stb. Hálózatok, azok nem pénzek. Igen. Itt az a kérdés, hogy abba a devizában, amiben én tartom a pénzemet, elérhetem-e azokat a napi fogyasztási eszközöket, amiket vásárolok, és akkor tudom elérni, hogyha a kereskedő is abban a devizában határozza meg az árakat, mert ő is abban a pénzben akar keresni, és majd azt akarja tovább költeni. És én erre mondom, hogy itt még nem tart a kriptó. Oké, de erre mondom, már nem tudtam, hogy neked most a kérdésed, ez mire vonatkozik, mi fáj, hogy kriptóval... Kíváncsi vagyok, hogy mit gondoltok. A kérdésed mögött mire szeretnél választ? Arra, hogy van kriptóm, és azzal én tudok-e fizetni? Arra az a válasz, hogy tudok, itt a Visa kártya, mögötte kriptó van, és azzal fizetek. Okay. A másik pedig, hogy ez mennyire elterjedt, vagy nem. Nem ott kell nézni, ahol viszonylag stabil a pénzügyi rendszer, ahol viszonylag stabil pénzek vannak, ott és sok évtized és évszázad alatt kialakult az, hogy hogyan kell fizetni, hát ott persze miért váltanánk az egészet le. A kriptó azokban az országokban elterjedt igazán, ahol ez nincsen. Tehát, hogy mondjuk Vietnámban, Argentínában, ezekben az országokban, ott annak ellenére, hogy nem megy a tévéből reklám, meg nincsen kifaszázva az ilyen user interface és a felhasználói felület, hogy az egészet egyszerű legyen használni, ennek ellenére ezt használják, egymásnak tanítgatják meg, az egész ilyen nehézkes, bonyolult sok szempontból, éppen azért, mert hiányzik az a pénzügyileg motivált központi szereplő, aki ebből az egészből bizniszt akar csinálni, mégiscsak ezt használják, és egyébként olyan országokban használják, ahol azoknak az aránya, akiknek bankszámlája van, az nagyon-nagyon alacsony. Van 2 milliárd ember felnőtt a Földön, akinek nincs bankszámlája, ők használják. Világos. Jó, de most bocsánat, még csak egy gondolattal egészíteném ki, hogyha abból a perspektívából nézzük, hogy a különböző pénznemek, ugye, amiket központi bankok bocsátanak ki, és tehát, hogy ezeket, ha egy terméknek tekintjük, akkor azt mondanám, hogy jelenleg ennek a terméknek a fő képességét, ezt a viszonylagos árfolyam stabilitást, ezt a hagyományos, vagy a bitcoin, stb. Nem hozzák. Tehát ilyen értem ezek a termékek, hogy a bitcoin az nem fogja leváltani ezt, mert az emberek szeretik ezt a stabilitást, és sok mindent megkönnyít, hogyha hanem Apple részvénybe. Tehát senki nem szeretne, az Apple részvény tök jó dolog, de senki nem, a boltos nem fogja elfogadni ezeket. Tehát az nem egy jó elszámolási egység, és így tovább. De ezt mondom, hogy ki lehet fejleszteni ilyen termékeket is, és ez is folyamatban van. És ezek már képesek lehetnek ezt a funkciót is leváltani, tehát hogyha van egy dollárszerű eszköz, aminek a központi bank helyett egy kriptós entitás végzi a menedzsmentjét, úgymond,
akkor annak már lehet olyan funkciója, hogy elszámolási egységként is kezdik használni. És hát tegyük hozzá, hogy ez van, tehát hogy stablecoinnak hívják, blokkláncon élő dollárok tulajdonképpen, ebből van 120 milliárd dollárnyi. Igen, de most ebből több az az érdekes, hogy egy csomó neve egyébként hasonlóan gondolkodunk, de mégiscsak az a szerepem, hogy mindig mindent megtámadjak, meg megkérdőjelezek. Volt olyan stablecoin, amiről aztán kiderült, hogy nem stablecoin volt, tehát hogy ilyen azért történt a piacon. Tehát ezekkel a stablecoinokkal is hogy meg lehet kérdőjelezni, hogy mi az algoritmus, és mi az, ami valóban stable, és mi az, ami a végén. És ugyanez a kérdőjel... Own research, erre mondja a kriptós. Igen, és hát észszerű, hogyha van egy olyan termék, mint mondjuk az USA dollár, ami mondjuk 100 éve ezen a működési elven viszonylag jól működik, és látszik, hogy az egész világ így el tudja, vagy nem az egész, ugye vannak kérdőjelek, de hogy ez egy jó termék, amit már régóta használnak, tehát nyilván, hogyha az ember választott egy 2 éve 3 fickó fejleszt valami új ilyen terméket, vagy van egy pénz, ami 100 éve ezt a képességet így bizonyítja, nyilvánvaló, hogy akkor a 100 éves pénz azért az egy jó választás. Is sokan választják a kriptót, és most ez az ETF. Igen. A kérdés szerintem az, hogy ez lehetséges. Egyre többen. De ha jól értem, akkor abban azért nagyjából konszenzusos állásponton vagyunk, hogy ez még azért nem a napi fizetőeszköz, hanem inkább elsősorban most még egy befektetési eszköz. Ti is ekként kezelitek, mert valójában kriptobefektetők vagytok, ha jól értem. El tudjátok nagyjából mondani, hogy mi a megközelítésetek, mi a befektetési stratégia, amikkel foglalkoztok ebbe a szegmensben? Hát alapvetően 2 megközelítésünk van. Az egyik az, hogy azt gondoljuk, hogy ez egy nagyon izgalmas és jó technológia, új érdekes eszközök születnek, és azt gondoljuk, hogy alapvetően bizonyos szelekció után, hogyha valamelyest ki tudjuk szűrni a teljes hülyeséget, a szkemmeket, és azokat a projektek, amikben van hozampotenciál, és inkább azokat megvenni, akkor ez majd jó lesz. Ez az egyik. A másik megközelítés az az, hogy itt van és itt teljesen mindegy, hogy ez konkrétan kriptó, itt van egy hatékonytalan piac, egy új piac, ami még hatékonytalan. Például, amikor a Bux index kereskedést bevezették a 90-es években, akkor ez is egy hatékonytalan piac volt, és igazából árazási eltéréseket lehetett találni a piacon. Arbitrálni lehet. És ez a másik dolog, amit teszünk ezen a piacon. Tehát válogattok jó projekteket, kvázi long típusú stratégiai tartalomra megcsináltok arbitrás ügyleteket, ahol igazából hatékonytalanságot igen, és nyilván valamelyest ezeket a elég látványos piaci ciklusokat azért meg lehet próbálni. Nyilván senki nem tudja azt tökéletesen prediktálni, hogy hol van a bitcoin alja és teteje egy adott évben, de azért amikor egy ilyen hipergyors növekedés van az árfolyamokban, akkor azért várható a korrekciós. Tehát, hogy ezek a mániás, depressziós ciklusok azért valamelyest követhetőek, és akkor, hogyha megfelelő kitettséget veszi fel ilyenkor az ember, akkor egyre jobb hozamokat. Azon eseményekről beszélünk, ezt mennyire lehetett modellezni, vagy mekkora felrőlési meglepetést okozott a spot ETF-ek engedélyezése előtti nap. Az esemény, ugye feltörték a CC-nek a Twitter fiókját, megjelentették, hogy engedélyezve van, majd a vezetője a saját Twitter fiókján bejelentette, hogy nem, ez csak egy scam, és nem volt engedélyezve, és egyébként nem több $100 millió likvidálás történt ennek a hatására. Erre nektek mennyire átírnak egyébként? Hát nyilván a kriptos körökben az SEC az nem népszerű, és azt hiszem megalapozottan nem népszerű, tehát hogy nem jó fej, és nem törvényes, tehát sorba veszíti el a bírósági pereket. Tehát, hogy én abban eléggé biztos vagyok, hogy ezt a feltörést valami kriptós srác csinálhatta. Bizonyára, de ráadásul az SEC azt mondta, hogy ő azért nem akar ebbe a világba elkalandozni, mert hogy itt a kiszámíthatóság, biztonság nem kellően garantált, és ehhez képest a spot ETF-ek engedélyezését megelőzően olyan felfordulásban sikerült részt venni, még hogyha részben áldozatként, de részben aktív közreműködőként, mert semmi nem volt még egy napig várni, és egy napig bizonytalanságba tartani a piacot, aminél kiszámíthatatlanabb helyzetet a befektetők számára valószínűleg nem lehetett teremteni. Igen, tehát erre mondják azt, hogy ez egyébként nem piaci befolyásolási szándékkal történt egyébként, hanem itt trollkodott valaki. Tehát, hogyha én a piacot befolyásolni szeretném, akkor én azt írtam volna ki, hogy
nem fogadjuk el a Bitcoin ETF-et, mert akkor aztán tényleg nagy halál történik a piacon, ahhoz képest, ami történt. Nem, itt az SEC alá akartak dörgölni dolgokat, és ugye... Jó, ezt az SEC vezetője megtette azt a szívességet, hogy ő kiírta, hogy de nem fogadtuk el. És aztán egy nappal később mégis. Elfogadták, tehát hogyha valamivel össze lehet zavarni a piacot, az valószínűleg ez. Hát mit tehetett volna? Hát mondjuk felgyorsítják az eljárást, tehát hogy még aznap lezavarják a döntéshozatalt, bármi ilyesmit. Teljesen fölösleges volt, tehát az én szemedetem teljesen fölösleges volt azt az egynapnyi bizonytalan időszakot fenntartani. Hát, vagy ezt a több éves bizonytalanságot akár. Tehát azért ez egy sokkal hosszabb folyamat volt, hogy ezek az ETF-ek már nem tudom hány éve állnak sorban ezért a dologért. Tehát itt már nem is erről az egy napról beszélünk, nyilván ez a hack maga, ez ekkor a finishben történt. Tehát ez kicsit így az amúgy már oda kényszerített szerep, tehát hogy azért volt ez az utolsó napon, mert ők elhúzták egész odáig, ahol már törvényileg vállalhatatlan, hogy ezt nem hagyják jól. Jó, azt nyilván senki nem tudta kiszámítani, hogy ebben az egy napban történt. De utána publikálásra került, hogy nem nagyon volt más választása az SEC-nek, mint hogy elfogadja az ETF-eket. Azt mondod, hogy ti azért nagyjából számítottatok arra, ami történt, hogy egy csomóan azt várták, hogy bőven 50 000 felé megy majd az árfolyam, és kilő, és realizni fog. Ezt 49-ig fel. 49-ig fel, egy nagyon rövid időszak, de hát nagyon gyorsan visszament utána 42-43, ezt így mire magyarázzátok? Péter, hogy tehát igen, erre számítottunk, csak hogy ennek ne legyen nagy jelentősége. Tehát az, hogy itt rövid távon mi történik, és hogy ki hova spekulálja a piacot rövid távon, az igazából teljesen mindegy. Tehát, hogy azt mondanám, hogy valamelyes beszélgetni is erről kicsit mindegy. Tehát, hogy igen, az elmúlt hetekben volt egy spekuláció, mert hogy a Bitcoin ETF az majd jön, és akkor majd biztos azután nagyon jó lesz, és nem pont az ellenkezője történt. Túl sokan spekuláltak erre rá, és ezen a ponton túl sok pozíció, túl sok tőték. Hosszú távú trendek tekintetében szerintem is mindegy, de azért nem baj, ha az ember megérti, hogy mi történik a piacon. Igen, szerintem ezt és furcsa módon van egy olyan tapasztalat is, hogy amíg nem ETF kereskedések történtek, hanem gyakorlatilag a Bitcoin közvetlen állalatán történik a kereskedés, addig percre pontosan tudja követni az ember, hogy mi történik. Az ETF-ek piacán meg mintha egy ilyen szürke homályos találgatás történne, hogy akkor most kiadhat el, kivásárol, ki az, aki likvidál, ki nem. Nyilván mindenki azt spekulálja, hogy a Grayscale befektetőkőre az, aki nagyobb arányban kiszáll, és aztán ez majd egyszer véget ér. Tehát nem is arra akartam rákérdezni, hogy akkor ti most ezt megfelelően jósoltátok-e vagy sem, hanem hogy szerintetek mi történik egyébként a piacon. Tehát amit itt hivatkozol, hogy a Grayscale, aki eddig tulajdonképpen valami fajta Bitcoin vásárlási lehetőséget kínált a hagyományos piacokon, de nem tudott ETF-nek lenni. Tehát a Grayscale az egy olyan szereplő volt, akinél ott van a zsebében rengeteg Bitcoin, és akinek a hagyományos piacán vannak részvények. Azért nincs... mondom, nem mindenki részletesen tájékozott, azért mondjuk ki az összeget, hogy mekkora vagynak ez a Grayscale. Hát ez 600 000 Bitcoin kb, tehát ez ilyen fel kell szorozni, az 20 és 30 milliárd dollár között valamit, tehát az hatalmas. Az összes bitcoinnak a 3%-a, ami a Grayscale-nél van. De nincs olyan mechanizmus, hogy ezeket a bitcoinokat ki lehessen venni, és a részvényeket visszaváltani. És éppen ezért ebben a termékben ez nem követte le jól a bitcoin árfolyamát, hanem volt benne egy hatalmas diszkont. És a Grayscale az egyik olyan szereplő, aki évek óta rágja az SEC-nek a fülét, vagy rágta, hogy hát ezt szeretné ETF-é átminősíteni az a termékét. Annyi kreditük mindenképpen van, hogy ők vitték még azt a perc. Így van. Aztán az a következő, hogy muszáj volt engedélyezni az ETF-t. Így van. Szerintem az sem mindegy, hogy a BlackRock egy ilyen nagy konzervatív, hagyományos pénzügyi ETF szolgáltató is beállt a sorba azzal, hogy beadta a kérelmét a Bitcoin ETF-re, tehát ez sem mindegy egyáltalán. De valóban a Grayscale volt, aki ezt végigvitte. És a Grayscale arról híres, hogy egy ETF-hez képest nagyon-nagyon nagy díjat szed. Tehát ő éves 2%-ot szedett. Most másfélre talán. Azt levitték most másfélre, de mondjuk azok a versenyző termékek, amik most $28 milliárd másfél százalékos. Az rengeteg pénz. És óriási. De mondjuk a BlackRocknak a terméke, meg néhány más versenyzőnek a terméke, amik 0,2-0,25%-os éves kezelési díjat vesz fel. Hát ahogy a hagyományos pénzpiaci alapoknál egy ilyen összegnél már nagyjából ezeket a díjakat számolják. Így van, így van. Tehát arra lehetett számítani, hogy valóban az első napokban a Grayscale termékéből kimennek sokan, és esetleg
bemennek más termékekbe, de az is lehetséges, hogy sokan arra spekulálták, hogy a Grayscale-nek ez a diszkontja, ez eltűnik, és miután ez megtörtént, eladták a Grayscale részvényüket, és nem szándékoztak új bitcoin pozíciót felvenni, és akkor ez okozhatott egy eladási nyomást a piacon. Ez valóban. De azt mondja, hogy ez rövid távú, és alapvetően az április 17-i felezéssel, meg a további várható befektető érdeklődéssel itt azért tartós felértékelődésre lehet továbbra is. Én ezt gondolom, tehát ez egy érdekesség a blokkláncnak, hogy azt lehet nézni, hogy az egyes tárcákban, tehát az egyes bitcoin tárcákban milyen régen mozdult meg utoljára bitcoin. És hogyha mondjuk megnézzük azt, hogy azoknak a bitcoinoknak az aránya, amelyik nem mozdult egy éve, az all-time high közelébe van. Tehát látható, hogy a bitcoinra sokan úgy gondolnak, mint valamifajta dologra, amit elteszünk a széfbe, mint egy aranyrúdra, azt ott betesszük, az ott van, az ott jól van, és nem akarunk ehhez hozzányúlni. És hogyha ez növekszik, és ezt látjuk a blokkláncon, akkor jó eséllyel ez inkább felfele mutat, mint lefele. Pláne úgy, hogy egy volumenben véges termékről beszélünk. Miközben folyamatosan próbáltam veletek vitatkozni, mert úgy érdekes a beszélgetés, meg úgy lehet kérdésekre válaszolni, valójában... Mi is sokat vitatkozunk. Így van, valójában abszolút egyetértek veletek. Különösen azért, mert lehet szívni a SEC-t, meg lehet úgy érezni, hogy ez sokáig húzódott, de mégiscsak arról van szó, hogy jóval szélesebb tömegek számára hát ismert, elérhető ez az eszközosztály, ez a termékcsoport, és ha más nem, ez mindenképpen azt eredményezi, hogy itt azért innentől is továbbra is egy felértékelődési tendencia várható. Úgyhogy hát sok sikert kívánok nektek azon magyar piacon vagytok, használjátok ki ügyesen, és nagyon köszönöm a beszélgetést, köszönöm, hogy elfogadtátok a meghívást. Köszönjük a meghívást. Köszönjük szépen. Nektek szintén köszönjük, hogy követtetek, hallgattatok és néztetek minket. Ha tetszett a beszélgetés és kíváncsiak vagytok hasonló beszélgetésekre, akkor kövessetek minket a YouTube-on, iratkozzatok fel a Spotify csatornánkra. Sziasztok!